Egy otthon, olyan, mint az öné. Meghitt és barátságos. Emellett véd azoktól a szennyező és mérgező anyagoktól, amelyek körülvesznek minket. Egyfajta védőburokként menedéket nyújt egy mérgezett világ veszélyeitől. Vagy mégsem? Minden napjaink során ritkán gondolunk arra, mi zajlik otthonunkban, azokra a dolgokra, amelyeket nem látunk, de amelyek veszélyeztethetik egészségünket. Életünkben számos dolog van, amit természetesnek veszünk. A légzést, az evést és ivást, az alvást, a magunkkal és családunkkal való törődést. Arra azonban nem gondolunk, hogy ezeknek milyen hosszú távú hatásai vannak. Vajon milyen veszélyek leselkedhetnek ránk az otthon biztonságából? Alvás, amitől testünk újra feltöltődik energiával, szervezetünk revitalizálódik. És hogy mennyire alszunk jól, az óriási hatással van egész napunkra. Mégis az Európai Unió lakosságának 20%-a küzd alvászavarokkal, illetve krónikus álmatlansággal. Az éjszakákat álmatlanul forgolódva töltjük. Napjainkban az alváshiány egyike a legnagyobb egészségügyi problémáknak Európában. Ted hátfájása valószínűleg egész napját befolyásolja majd. Hatással lesz a teljesítményére, a koncentráló képességére, és még ki tudja mi mindenre. Mit gondolnak? Lehet, hogy az ágya bűnös? Ted, siess, kész a reggeli! Remélem megcsináltátok a házi feladatot. Drágám, ne haragudj, de megint késésben vagyok. Megint? Igen, sajnálom. Valószínűleg vacsorára sem érek haza. Hát jó, rendben. Vezess óvatosan. Apa egyáltalán eszik valaha? Egy-egy falatot valószínűleg bekap néha, legalábbis remélem. Minden napjaink során akkor is azt teszünk, amit és amikor tudunk, és ez egyre inkább természetes és elfogadott, pedig egészségünk a tét. Sok cukor, kevés rostanyag, gyümölcs és zöldség, zsíros ételek, mindegy, csak laktató legyen. A helytelen étkezés az első és legfontosabb oka a vitaminhiánynak, amely kimerüléshez és olyan komoly egészségügyi problémákhoz vezethet, mint az elhízás vagy a diabétesz. Ez lenne az egészséges életmód? Kétlem. Halló? Szia, Pam, mi újság? Ó, az edzés. Szeretnék elmenni, de nem tudok. Millió elintézni valóm van ma. Igen, persze, talán majd holnap. Oké, szia. Mindnyájan elfoglaltak vagyunk, a jó fizikai kondíció azonban rendkívül fontos. A sport hatással van erőlétünkre, közérzetünkre, sőt keringésünkre is. Hiányában elveszítjük izmaink feszességét és hamarabb elfáradunk. És ha mindez helytelen táplálkozással párosul, elhízáshoz vezethet. Megjött értetek, nagypapa. Gyerünk, igyekezzetek. Megyek már. Gyerünk, mozgás. Vigyázz magadra, édesem. Rendben, szia. Mi a helyzet a vezetékes csapvízzel? Azt is teljesen természetesnek vesszük, nem igaz? Mégis az emberek fele a csapvíz helyett a palackozott vizet választja. Ami felveti a kérdést, mi van benne, amit az emberek el akarnak kerülni? Biztosan van rá magyarázat, miért olyan nagy üzlet a palackozott víz. Pedig a palackozott víz sem mindig olyan egészséges, mint hisszük. Sok esetben semmivel sem jobb a csapvíznél, emellett drága. A városi vízszolgáltatók által kezelt víz klórt tartalmaz, emellett a csapvíz üledékanyagokat, nehézfémeket és növényvédőszereket is tartalmazhat. Mi a helyzet a légszennyezéssel? Jogosan feltételezzük azt, hogy a zárt terekben, például az otthonunkban a levegő jobb minőségű, mint odakint. Nos, az Egyesült Államok Környezetvédelmi Hivatala, az EPA szerint a beltéri levegő gyakran szennyezettebb, mint a kültéri levegő, akár 3-szor szennyezettebb, hogy pontosak legyünk. Ezt a szennyezést nem látjuk, nem érzékeljük, a testünk azonban nagyon is megérzi. Minden napjaink során nap mint nap belélegezzük ezeket a szennyező anyagokat, idővel ezek mind felgyűlnek szervezetünkben, ami nem jelenthet jót. Nos, ez az ön otthona? Valóban az a biztonságos menedék, aminek eddig hitte? Nézzen körül. Vajon az ön otthonában is vannak láthatatlan méreganyagok? Bizony elképzelhető. Gondoljon az alvásra. Mikor fordult elő utoljára, hogy reggel kipihentnek és erősnek érezte magát?
Vagy hogy egy héten át, vagy akár csak egy napig, napi 3-szor egészségesen és kiegyensúlyozottan étkezett. Fitnek érzi önmagát, vagy van pár kiló, amitől szívesen megszabadulna? Elgondolkodott azon, mit tartalmaz az ivóvíz és a levegő? Valóban olyan egészségesek, mint hiszi? Az ön otthona, legyen bármilyen tiszta és rendezett, károsíthatja az ön és családja egészségét. Az ilyen beteg otthonok milliók egészségére vannak hatással nap mint nap. Egészen félelmetes, ugye? Már nem is vagyok biztos benne, hogy biztonságban érzem magam az otthonomban. De ne aggódjanak, van megoldás. A Wellness Otthon. Nos, hogyan kell megépíteni egy wellness otthont? A titok nem az alapozásban, a falakban, a bútorokban vagy a tetőszerkezetben rejlik. Ez valójában egy életmód, egy filozófia. Ennek része, hogy otthonunkban célzottan védekezünk az egészségre káros tényezők ellen. Ön bizonyára nem látja őket, mint ahogy Ted és Lori sem, de ott vannak, és meg lehet őket szüntetni. Az egész az alvással kezdődik. A jó éjszakai alvás az egészség alapfeltétele. A Nikken alvásrendszer matracból, illetve utazómatracból, paplanból és párnából áll, amelyek együtt hozzák létre az ideális alvókörnyezetet. Amióta a Nikken alvásrendszert használom, sokkal frissebben és kipihentebben ébredek. Azelőtt sokat forgolódtam álmatlanul, de ma már teljesen átalszom az éjszakákat, és felkészülten ébredek egy új napra. A Nikken alvásrendszeren aludni csodálatos élmény, sokkal mélyebben alszom. Nem számít, hogy sokat vagy keveset alszom, amikor reggel felébredek, mindig frissnek és élénknek érzem magam. Ezt az élményt mindenkinek ajánlom. Sajnos nem vehetünk rá mérget, hogy lakásunkban a vezetékes víz tiszta és szennyeződésektől mentes. A Nikken Pimac termékei biztosítják, hogy otthonunkban a víz nem csak tiszta, de kitűnő ízű is legyen. A Pimac vízrendszer elkényezteti önt. Nagyon jó ízű, ha házon kívül étkezik, egyszerűen nem tudja majd meginni a hagyományos csapvizet. 2 éve csatlakoztam a Nikkenhez, és kezdtem el a Pimac vizet fogyasztani. Nem hittem volna, hogy a víznek ennyire más íze is lehet. Most, hogy már 2 éve iszom ezt a vizet, teljesen hidratáltnak érzem magam. Tele vagyok energiával. Ráadásul a víz fantasztikusan jó ízű. Azt vettem észre, hogy egyre több vizet iszom, mivel a Pimac víz olyan jó ízű. Ha már egy hete ezt a vizet issza, egyszerűen nem tud visszatérni a hagyományos vízfogyasztásához. Minden olyan víznek, amelyről eddig azt hittem, hogy finom, még a palackozott víznek is, van egy jellegzetes szaga, a Pimac víznek nincs. Mi a helyzet a levegővel, amit belélegzünk? A Nikken AirPower 5 folyamatosan tisztítja a levegőt, zajtalanul és eredményesen távolítva el a szennyező anyagokat. A tiszta levegő eredményeként sokkal jobban érezzük magunkat a wellness otthonunkban. Van egy AirPower 5 készülékünk a földszinten és egy az első emeleten. Érdekes megfigyelni, ahogy a fénykijelző folyamatosan változik a levegő változó minőségének megfelelően. Nos, mit is mondhatnék az AirPower 5-ról? Először is sokkal jobban alszunk. Alvás közben könnyebben lélegzünk, ezért nyugodtabbak az éjszakáink. Másodszorban a bejárónőnk panaszkodik, hogy mostanában nincs por a hálószobánkban. Harmadszor pedig a 2 macskánk pont a készülék mellé szeret lekuporodni, mivel úgy tűnik, ők is szeretik a friss levegőt. Ha sok a napi teendőnk és nincs időnk a megfelelő étkezésre, akkor ajánlatos étrendkiegészítőket használni. A Nikken táplálkozás termékcsaládja a teljes értékű táplálék filozófiáján alapul, és olyan természetes anyagokat tartalmaz, amelyek a szervezet jó működéséhez szükségesek. A Nikken étrendkiegészítői, különösen a Jade Green Symes fogyasztása óta sokkal fiatalabbnak érzem magam, mintha újra tinédzser lennék. Most ugyanúgy tele vagyok energiával, és nagyon boldog vagyok. A Nikken egyedi fitness termékei lehetővé teszik, hogy mindennapi tevékenységeinket tornagyakorlattá alakítsuk. A Nikken Essential Balance testsúly szabályozó programja pedig abban segít, hogy könnyedén elérjük és megtartsuk a kívánt testsúlyt. Láthatták, hogy igenis van mód arra, hogy egy beteg otthont meggyógyítsunk. Ez a Wellness Otthon. Nagyszerű élmény jobban aludni, jobb vizet inni, jobb minőségű levegőt belélegezni. Egyszerűen egy sokkal jobb minőségű életet élni.